Van egy módja annak, hogy új BMW-je a magasfényű felületmosásról mosásra megmaradjon. A BMW Protect X rendszerrel megvédheti járműve fényezését, belső terét, és ezzel együtt a jövőbeni eladási értékét is. Az igazság az, hogy a mai járműveket folyamatosan támadják különféle mesterséges és természetes tényezők, amelyek kívül-belül veszélyeztetik BMW-je hibátlan fényét. De ennek nem kell így lennie. Ha a Protect X használja, BMW és minden mosás után megőrzi a magas fényű felületét. A hagyományos viaszpolírozók esetében a külső tényezők, mint a savas eső vagy a nap UV-sugarai az autó öregedésével roncsolják a fényezést, ami tompa, kifakult megjelenést eredményez. A Protect X fényezésvédő termék új és minősített használt autókhoz egyaránt alkalmas, és 2 lépésben kerül felvitelre. Először is képzett autóápolóink megtisztítják az autót, majd felviszik az előzáró formulát, amely behatol a festék pórusaiba. Ezután egy új réteg kerül felvitelre, amely magas fényű bevonatot képez és tartósan ellenáll a külső behatásoknak. De a fényezésvédelem nem az egyetlen eleme a BMW Protect X csomagnak. A GlassGuard bevonat kezeli az üveget, így az taszítja az esőt, amely így cseppekben lepereg, így a kilátás tiszta marad, javítva a látási viszonyokat és a biztonságot esős időben. Az autó belsejében a StainGuard minden szövetroszt láthatatlan védőréteggel von be, amely megóvja az anyagot a kiömlött folyadékoktól, szennyeződésektől, zsírtól és olajtól. A kiömlött anyagokat könnyedén le lehet törölni vagy kiporszívózni. A LeatherGuard megvédi a bőrt a foltoktól, szennyeződésektől és kiömlésektől, miközben hidratálja is azt, így a bőr megőrzi puha, újszerű megjelenését. És az előnyök itt még nem érnek véget. Az otthoni autóápoló készlet mindent tartalmaz, amire szüksége lesz ahhoz, hogy hosszú távon megőrizze BMW állapotát. A Protect X átruházható, élethosszig tartó garanciát nyújt a fényezésre, a bőrre és a szövetekre, így örökké megőrizheti azt a szalonfényű ragyogást.